A modell súlypont beállítása. Berepülés előtt be kell állítanunk a modell körülbelüli súlypontját. Pontosan beállítani viszont csak a siklatások során tudjuk majd. Normál modellek esetében, amik szimmetrikus profilú csillapítóval rendelkeznek, a súlypont helye a szárnymélység első harmadába esik. Ez egy ökölszabály, ami minden hasonló felépítésű repülőmodellnél alkalmazható. A végkezdő súlypont helyzete a belépőtől számított 6,5 cm-re esik, ez megegyezik a szárny-összekötő rétegelt lemez kilépő felüli élével. Ezen a ponton kell majd alátámasztani a szárny alját a törzs két oldalán. Ilyen kisméretű modelleknél a hüvelyk és mutatóujjunkat használjuk erre a célra, hiszen mindig kéznél van és a legegyszerűbb módszer. A súlyozáshoz használjunk 5 g-os felnisúlyokat és apró horgás sörétolmokat. Általában 5-10 g-ra van szükség. Ezt a nehezéket érdemes az orrban minél előrébb rakni, hisz így kevesebb mennyiség kell belőle a nagyobb erőkar miatt. Celluxal ragasszuk fel ideiglenesen a beállítás idejére, majd támasszuk alá az ujjainkkal a szárnyat, és engedjük el a modellt. Ha a farok felé billen, akkor orrkönnyű, ilyenkor növelni kell a súlymennyiségét az orrába, ha az orr felé billen, akkor pedig orrnehéz a beállítás, ilyenkor kevesebb súly kell az orrába. Szedjünk ki belőle. Ha a modell farokcsöve vízszintes helyzetben megáll, akkor megvan a megfelelő súlymennyiség, faragjuk azt be az orrtőkébe, és egy darabka bevonó szalaggal rögzítsük, hogy ne tudjon kiesni. Első eldobáskor valószínűleg azt tapasztaljuk majd egyébként, hogy orrnehéz a repülő. Ennek oka van, ez pedig a biztonságos berepülés, mivel egy orrnehéz modell az irányítható marad, ellenben egy orrkönnyűvel, ami viszont folyton feladja az orrát és kilassul. Ilyenkor a kormányok ugye hatástalanok lesznek, a szárny nem termel előbb-utóbb felhajtóerőt, ezért átesik, és akkor zuhanó repülésbe megy át, és sajnos, hogyha nincs elég magasságunk, akkor becsapódik a földbe, és összetörhetjük az első repülésnél. Tehát ennyi a súlypontbeállítás, a finom hangolás pedig majd siklatásokkal a berepüléskor.